I'm an albatross. I'm an albatross. Na jó, nem csak ők bakiztak, hanem mi is. Néhányra talán önök is emlékeznek, sok baki viszont soha nem került adásba idáig. Köszöntjük Önöket, Erős Antóniának új műsorban van, ma töltette a fodrásznál. Nézzék, milyen klassz! Részleteket fél hétkor a híradóban, így tessék. Jó estét kívánok, javában folynak az előkészületek a milleniumi szilveszterre Budapesten és az ország nagyvárosaiban. Koncertek, mi a franc? Ahogy az ilyenkor lenni szokott. Ráadásul még egy biciklistával is találkoztunk, aki egyszerűen csak keresztül hajtott az autópályán. Hogy hová és miért, senki nem tudja. Toni, köszönöm szépen. Adásunk után este 8 óra körül kezdődik az igazi torlódás a határátkelőkön. A legtöbb külföldi, akik a Forma 1-re érkeznek, még az autópályán halad. Baleset szerencsére eddig nem történt, a legfrissebb hírek szerint sem. További részletek Pák Esztertől. A Forma 1-ről érkező első autósok ezekben a percekben érik el a határátkelőket. A legnagyobb forgalom este 8-ig. Mára kiderült, hogy ezen a héten már senki nem utazik sehova a Jorgos Travellel. Tehát mindenki a seggén marad, az iroda leégett, papír nincs. Nem jutott eszembe semmi. Mára kiderült, hogy ezen a héten már senki nem utazhat sehova a Jorgosszal. Pedig az utasok sorban állnak a még meglévő iroda előtt, a Jorgos nem utaztat senkit, mert azt mondják... Antonia? Ne csinálj ilyet, akkor mondd végig, hogy mit mondod. A vesztegetéssel gyanúsított Székely Zoltán azt állítja, hogy... Hát, mit állít? Dolu. Tak. Még? Еще? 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 Szója? Хорошо, хорошо. A templom. Можем видеть храм Василия Блаженного? Нет, уже не можем. Így nem láthatjuk. Csak így. Így jó? Szuper, szuper. Oké.